Elhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a most látható műsor kulturális sokkot és utazási rohamokat okozhat, ezért megtekintését minden korosztálynak ajánljuk. Sziasztok! Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. 2023. július 16-a van, a túrának a 9. napja, és következik egy amolyan második király etap. A Transalpina után most következik a Transfogaras hágó. Ez annyiba rendkívülibb lesz, hogy csomagok nélkül fogom csak úgy natúr megmászni. Közben mutatom a kempinget, este ígértem nektek az előbb részben, csak hát ez szinte tele van, ezért nem akartam itt senkit zavarni, de még mindenki alszik, úgyhogy most megnézzük. Ez Kerc nevű faluban van itt Erdélyben, Romániában, a 7 C út mellett, de van főzőcske része. Tegnap ment a sütés, főzés, itt a románok olyan füstöt csináltak, hogy be a lakókocsiba a franciák meg húzták a szájukat. Van ilyen ebédelős része, vagy ilyen játszós része neki. Tehát abszolút, ez egy abszolút nyugat-európai szintű kemping, szelektív hulladékgyűjtés van. Aztán van a gyerekeknek ilyen játszóház. Ez ilyen családbarát kemping. Íme. És van ilyen koedukált női férfi WC. Külön ivóvíz részleggel. És akkor ott van neki egy konyha része, ott a recepció. Mutatom belül a mosdót. Van egy ilyen nagyon jó kis tükrös része, konnektorok. Itt nem kell külön fizetni az áramért. Vici, ilyen zuhanyzója van, le kell húzni szépen a vizet onnan. És full köd van, most még így reggel. Egy nagyon-nagyon kis, kedves, családias kemping, a Google-ön rajta van, és rengeteg mindent írnak hozzá. Megmutatom az elejét. Ez egy telek tulajdonképpen. Itt van a konyha. Mikrótól kezdve hűtőszekrényen át minden van. Köszönjük egy lámpát, igen. És akkor már van itt egy ilyen keresztmetszet, ez látszik innen a kertek aljából, hogy az egész fogaras. És akkor itt vannak a csúcsok megnevezve. Egyébként Románia
legmagasabb pontja, ez a Mont Ventoux csúcs, ez 2544 méter magas. Tehát túllátszódnak a fogarasnak a csúcsai, talán ott az a legmagasabb. És íme itt a kempingnek a bejárata, egy ennyi az egész. Végre már tudok rendesen beszélni. A kempingekkel mindig az van, ami zsúfolt, hogy én már mire már a fasorban nem vagyok, a java még alszik. Ez most is így volt, és mellettem egy ilyen fiatal család, egy pici babával, aki még éjszaka minden, ahogy szülők megmozdultak, mindig elkezdett sírni. Aztán olyan halkan próbáltam meg összepakolni magam itt így reggel, hát hajnalba. Mondom, föl ne keltsem a gyereket, hogy elkezd itt sírni, fognak itt utálni reggel. Aj, mint aki lopott, komolyan úgy próbáltam innen eljönni. Mert tucat ott hagytam, már majd mutatom nektek. Hát csak ez a bikepackinges táskám, mert hoztam a drónt. Hát nem merem elkiabálni, de úgy mondják, úgy volt az időjárásban a Baleatónál, hogy te teljesen jó idő lesz, és kezd felszállni ez a köd. Azért is vártam egy picit, de hát 4:18 van, 4:18 múlt 4 perccel, hogy nehogy itt valaki elüssön ebbe a full ködbe. Nagyon árnyékba, párába vannak hátul a hegyek, de ki fog ezt tisztulni, mindjárt látjátok. Á, látszik az szépen, íme. Tessék. 38 kilométert ír a tóhoz, 1640 méter szintemelkedéssel. Úgyhogy, hát most én üres bringával kaját hoztam, úgy vágok neki. De hát azért már itt Romániában is megvan ez a jelenség, hogy extra szuper Volvo tetején, extra szuper kerékpár. Így kell ezt csinálni. Nem így, mint én, hogy itt kínlódsz itt csomaggal. Egyébként sokkal könnyebb így üres bringával menni, akkora nagy könnyebbség, most így nagyon jól esik. Tegnap mentem egy 150-et, 800 pár szinttel, de annyira nem vágott földhöz. Kíváncsi vagyok így üres bicaja. Egyébként nem olyan könnyű, mert az így is megemelem, azért van súlya. Középtáskát ott hagytam. Javítókészlet van benne, meg esőruha, sose lehet tudni. Hát hátul meghoztam egy pár felsőt pluszba, hogy majd full vizesen legyed mit átvenni. Azért odafent nem lesz ilyen meleg. Most egyébként 10, most ugrott fel 17 fokra az óra. Ott egy úton álló cincor. Nézed csak! Hello! Hajnalban ló! Ott jött oda a sátorhoz. Fejét át tudja dugni a kerítésen. Nagyon jó. Íme elhagyom kercet. Na szóval, hogy úgy számoltam, hogy egy 6 órát adok magamnak. Így üresen. Aztán meglátjuk, azért az Alpinán is elment rendesen az idő. Jó, mondjuk ott azért első szünet is volt benne. De hát sose lehet tudni, meg megállok, meg mit tudom én. Szóval, hogy olyan 2-re, ha fölérnék, szerintem tök jó lenne, mert lefelé, ez szerintem egy óra alatt legurulok. És akkor picit úgy hamarabb visszaérek ide a kempingbe. Az a helyzet, hogy ideáig volt kitalálva a túra. De most a lényeg az, hogy eredetileg mentem volna tovább, így kelet felé, de az felül lett írva a medvék miatt. Úgyhogy most az lesz, hogy valószínűleg ilyen Kolozsvár végcél lesz majd a jövő hét közepe vége felé, Tordáig. Tehát most azt találtam ki, hogy Segesvár felé fogok elindulni holnap, ugyanis Erdélyben körülbelül ilyen 150 teljesen éppen maradt ilyen erőd templomok vannak. Lehet, hogy hülyeséget mondtam, mert rom templomot mondtam, nem. Ezek ilyen erőd templomok, és ezek baromi jól néznek ki, meg nagyon érdekesek, és ezeket egy párat, ami útba esik, mindenképp szeretnék meglátogatni, illetve Segesvárra szeretnék eljutni mondjuk holnap, azután Medgyes felé, és a Tordai hasadéknál nem voltam, de ott csatlakoznék vissza a túra első felébe, és Kolozsvártól vonattal mennék
Nagyváradig, és Nagyváradtól meg hazatekernék. Ez lenne a terv, és akkor jövő hét péntek, szombat körül kéne hazaérni. Ez a sátorba, vagy ahogy mondhatnám úgy, hogy a fotelba Krisztiánka kitalálta, nyilván majd, ahogy alakul, úgy lesz. Most az időjárás előrejelzés úgy néz ki, hogy szerdáig egész jó idők vannak, viszont csütörtök, péntek, szombattól ilyen esősebb idő lesz. Szóval ez megint felülírhat egy csomó mindent, de, és akkor mondom, tehát, hogy nem hiszitek el, hogy mióta várok erre, hogy ide föltekerjek úgy, hogy mutatom körbe, hogy ilyen az ég. Érted, hogy nincs felhő, mondjuk ilyen felhősebb időt mond már, de végig, de jó időt mond. És hogy föltekerjek rá, tehát, hogy sikerült megmászni az Alpinát, sikerült ezt megcsinálni, a Szigethegységet fantasztikus időbe. Úgyhogy azt gondolom, hogy már sikeres volt ez a túra. Ja, és azért csak a tudatosságot mondom, hogy mennyi részletre oda kell figyelni egy ilyen túrán. Ez a Brassó 99 kili innen. Hogy ki kell jönni az egyes főútra, ezen jöttem tegnap. Tehát tulajdonképpen jó hétvége is van, de ez a folyamatosan, mint amikor aki járt Olaszországból vagy Szlovéniából, folyamatosan mennek, most még annyira nincs forgalom. De ami baromira nagyon fontos, az, hogy tegnap is úgy jöttem, hogy a nap már a hátam mögött volt, tehát a sofőrök jól láttak. Mert most ha szembe napnak mennék, akkor nehéz észrevenni, és azért itt ez a fajta közlekedési kultúra egy kicsit lendületesebb, tehát ők előznek akkor is, ha jönnek szembe, csak széles az út és elférnek rajta. De így viszont jól lehet látni, és most is úgy megyek, hogy a hátam mögött van a nap, és világít rajtam a kabát. Tudok ilyen... És látod, hogy előznek meg fele? Egy jó nagy ívben meg van hely. Van hely, szóval ezek ilyen nagyon fontos dolgok, ilyen biztonság szempontjából, hogy ezek így vannak betervezve. Látjátok a párát? Kicsit ott mélyebben van, tehát ki kellett kapaszkodni a faluból, és ott beült ez a ködös pára. Kijössz ide, itt teljesen jó idő van már. Egyébként már hogy a túráim arszpoétikája főképp a vadkempingre épül, de és ez itt egy nagy vadkempingező hely ez az egész. De az van, hogy tegnap vizem se volt, semmi. Nagyon-nagyon jól esett volna egy zuhany. Úgyhogy nem volt kedvem, most ne haragudjatok. Most jól esett itt a kempingbe. Ami szívás benne ez, hogy ilyen lábújhegyen kell itt settenkedni, mert itt mindenki alszik 8-ig legalább. De most ez így nagyon jól kijött. Bale a vízesés, 22 és 35 a tó. És akkor kedves nézők, eljött a túrának a második király etapja. Nem olyan csúcspont, ami egyben igen nagy sport kihívás. Amit manapság olyan előszeretettel szoktak mellőzni a kerékpártúrákból, mert csak az élmény számít. Csak szenvedni ne kelljen, mert az rossz. Most egy kicsit fogok szenvedni is, mert nekem ez is része a kerékpározásnak. Hát ez a 7 CU tíme. Ki van táblázva. Egyébként Kurtáda Árgyas felé megy az az út, az Árgyas udvarhelyt köti össze. Ezzel az északi oldallal. Beértem egy faluba, egyébként itt is ki volt írva, hogy van kemping. Itt van, tessék. Hát, ezt tudom, akkor lehet, hogy erre jövök, és akkor megspórolom azt a kicsit még. Mindegy. Ezt az a kék ház, de jól néz ki. Na, majd lefelé megállok és megnézem. Garmin írta, hogy 27,6-es emelkedő következik 1512 szinttel 121 méter múlva. Egyébként itt egy csomóan vadkempingeznek. De az előbb ott a folyó mellett is. Itt is van szállás, mondjuk ez nem ilyen kemping, de találsz. És továbbra is azt mondom, amit tegnap, hogy nehogy a Bookingról foglaljatok itt
szállás, mert sokkal drágább. Ide jössz, ha nem is lesz szerencséd az elsőnél, biztos, hogy fogsz találni, és alapvetően olcsóbban, mint amennyire ott ki van írva. Szidd el nekem. Elmondom, 80 lejjet fizettem a két éjszakára, kártyával fizettem. 6100 forintot számolt fel a bank, érted? Két éjszakára. Transfogarastól 10 kilométerre lakok. Teljesen körülzárt, mindennel ellátott helyen. Azért Balatonon egy éjszakát, ha kihúzol, de még lehet van hely, ahol annyit se. Ezt nézzétek meg. Azért mondom nektek, gyerekek, 10 év, és ez olyan lesz, mint Ausztria. Ott az országúti eljönnek ide kocsival, szépen kialusszák magukat, és apus tekerhet föl a hegy tetejére szépen, fitten. Ennyi. De ugyanolyan lesz, mint Ausztria, és szerintem az árak is jól meg fognak majd emelkedni. méteren újabb ilyen üdülő település. Pár méterrel fentébb újabb ilyen panziósziget. Nem mondom, ez teljesen nyugat-európai küllemre legalábbis. Ugye sokan kritizálják ezt a szláv morált. A kemping, ahol vagyok, az teljesen olyan, mintha tényleg a szlovén vagy osztrák vagy német területeken lennék. És most elteszem egy picit, mert itt viszont már van 100%. Kezdődik az első visszafordító. Onnan 7-8%. És már 700 métert át is léptem. Innen azért gyűlnek a szintek rendesen. Hát az út egyébként ez nem olyan jó, mint a másikon volt. Szóval, hogy lefelé vigyázni kell. Van itt ez a román jeepes társaság. Már tegnap is parádéztak egész délután. Volt egy jó 10%-os rész. Most volt egy picit, már a négyet úgy érzem, mint a siklene, de jön most megint egy erősebb. És végre visszaengedett 6-ra. Volt egy jó hosszú rész, ami 10% volt. A forgalom kezd felé lénkülni. Nyilván vasárnap van. Ez a sűrű erdő, ez brutális. Átléptem az 1000 métert. Egy érdekesség. És nincs rajta táska biciklimen. Most vettem észre, hogy a legnagyobb fogaskerékre, a 40-esre nem is rakta föl a váltó. Úgyhogy így tekerek már 9 napja. Transzalpinát is így húztam be. Ez a mókus kerékáttétel most működik. Milyen nagy hegyek vannak még szembe. 1034 méteren vagyok, most egy picit kienyhült az emelkedő. Méhek. Ajaj. Dongnak. Nagy sziklaomlás. Rendesen itt építik a korlátot. Közben azért csak-csak kezd kilátás lenni. Amire kimondom, már nem. Hogy elment 200 autó. Egy pár dolgot erről az útról, ezt a 70-es években építették. 69-ben kezdték el, és az volt az ideológiája, az Argyas megyei tanács találta ki, hogy építsenek egy ilyen tranzitutat, mert 68-ban, amikor a szovjetek lerohanták Prágát, akkor ennek örömére legyen itt egy ilyen hadi út, egy ilyen stratégiai út, ahol a hadi ellátmányt át lehet transportálni a Vasalföldről ide Erdély felé. És akkor el akarták nevezni Ceausescu, el akarták Ceausescu-ra keresztelni, de akkor még a személyi kultusz annyira a kezdetén volt, hogy ezt elutasította. De a lényeg az, hogy ez egy ilyen 150 kilométeres út a északi és déli oldala között, két lakott település között. És hát 2040 méterre megy fel, jól tudom, és egy alagút fog átmenni a hegynek a teteje alatt. Ezt is van, az így ráesni valakire. Le is szakadt ott belőle egy pár.
Jönnek az első ilyen galériák. 1180-on mindjárt ott van egy kis napos rés. Megállok, mert igen hűvös van itt árnyékba. Egy kicsit most már meg kéne szusszannyak. Egyébként, ahol mondtam, hogy nem túl jó az út, az nagyon az elején volt. A szerpentintől kezdve teljesen rendben van mindkét oldala. Látszik, hogy újították ezt is. Na itt lesz a bale a vízesés, itt látszik a presszó. A moldáv busz megállt itt szélen. Ezt a sokadalmat. Hihetetlen az emberi tulajdonság, hogy itt ezek gyönyörű helyek. Kitesznek minden ilyen szírszar hűtőmágnes, minden ilyen bizbaszt, és a tömeg oda csődül. Na, a vízesés az bentebb van, ilyen murvás úton, úgyhogy azt majd lefelé guruláskor tartok egy szünetet, és akkor azt megnézem. Ezt megnézitek velem együtt, most szeretnék felérni minél hamarabb, mert ha itt ennyien vannak fent, mennyien lehetnek. Meg amíg egy felhő nincs az égen, addig szeretnék felérni, már lejtmenetben lesz idő. A lényeget nem mondtam, 12,8 km van hátra, 770 szintet, baromi jól állok. A víztározó utántól ez már elég vacak az út, meg azért van egy-két igen barom motoros. Látszik egy kis panoráma 1402 méterről. De hát muszáj voltam, nem volt itt senkinek, kicsit szusszanom kellett, bolzasztó az út itt, tehát mintha valamilyen murván menne az ember. Közben itt egy izraeli úr adott nekem vizet, meg megadta a számát, hogy keressem, ha Izraelbe járok, és mondta, hogy télen menjek oda bringázni, mert baromi jó. És adott egy jó ötletet. Megálltam egy újabb szusszanóra. Az utolsó szakasz. 1512 méteren vagyok, és ott nagyon-nagyon halványan látszanak az autók, hogy szerpentineznek végig fölfelé. Ott már fenyő se lesz, ott már csak maga a sima növényzet van. Még azért nagyon sok. Kezd alakulni most már a kilátás. 12:30. Belül az utolsó 500 méter szinten. Megálltam kajálni egy kicsit. Ott Erdély. És nekem megjön az utolsó szakasz ott föl, de 400 méter kb. Ez a rész ez egyébként még kereken 7 km és 417 szint van benne. És innentől ez tűző napon lesz. Elkezdem a visszafordítókat. Az innen látszik mennyien vannak. Mutatom a túloldalát. Közben pont az út felett van egy ilyen kabin, ami fölvisz a csúcsig, vagyis hát nem odáig. Innen a vízesésnél kell azt hiszem rá felszállni. Megmutatom a túloldalt, nagyon jó. Hihetetlen, hihetetlen, csodálatos. Már szinte a felhőkkel egy színben vagyok, 1642 méteren. Azt nézzétek, kegyetlen. Ez még lesz vagy két óra hosszú szerintem, de másfél biztosan. Innen jövök, és erre megyek. Ott megy fel a lakóbusz. Most látszanak jól ezek a szerpentin kanyarok. Hihetetlen, a Gotthárdhágon voltak ilyenek, és a forgalom is ugyanilyen volt. De igazából nem érdekel, mert nagyon jó idő van, és ennek nagyon örülök. Hihetetlen nagy tér van itt a két hegy között, óriási.
és lent pedig, ha majdnem mondtam mindig, hogy az a földet látjuk a kékesről, de ez ott Erdély. 1800 méteren, 217 méteren van hátra, és fent vagyok. Csak 3,3 kilométeren van, 190 szinttel. Szóval így megállok, most láttátok itt a gyönyörű képeket levegőből. Akkor, hogy elindulok, az egy picit vigyázba állnak a lábaim. De ezen jó dús vízesések vannak. Volt eső múlt héten, meg lesz is. 3 nap múlva gyakorlatilag full eső is lesz végig. Minden itt az embernek a fejére dől. Betom a túloldalt, mert arról még olyan sok szó nem esett. Ott van fent a nyáj, egész onnan lentről. Hát 153 métert kell még mászni a trekkem szerint. De egyébként az út nem megy át a hágón, mert egy alagútba megy be, azt szerintem említettem. Az adatok szerint általában 850 valahány hidacska van, meg vagy 20 valahány viadukt van benne. Utolsó 100 méter szint az már csak a desszert. Mutatom a kilátást. Felhőkkel egy magasságba. Íme. Ezt nézzétek meg. Legszívesebben az egészet fölvettem volna, csináltam volna egy 8 órás filmet erről így végig. De hát nem lehet sajnos. Fölt nem irigylem itt lefele, ilyen vagy 20-szal. Szóval a kanyarokba meg kell álljanak. Hello! Autóval is úgy mennek fölfele, mint én. Be fog akarni a forgalom. Itt végelőzöm a sort. Itt a motoros rendőr az előbb szerintem volt valami balesetszerűség. Hát, ők itt nagyon soká fognak felérni, sokkal később, mint én. Ez a Peugeot, ez már vagy ötödjére áll itt nyitott motorháztetővel. 2026-on. Letszik megvan a hágó. Ciao, thank you. Hát gyerekek, erkölcsi fölénnyel győztem itt. Akik előzgettek az elmúlt egy órával, azok nagyon-nagyon soká fognak utolérni. Hello! Nagyon soká. Szerintem dugó van. Szerintem annyian vannak. Gyerekek, amilyen étel itt nincs, az nincs a földön. Kifelé lejt, és fullon állnak a kocsik, úgyhogy azt én most egészségügyi, meg biztonsági okokból azt kihagyom. Viszont a tavat azt megnézzük mindenképp. Ücsörögtem egy kicsit, elnézegettem itt ezeket a hihetetlen méreteket. Egy picit az embereket is lehetetlen figyelmen kívül hagyni. Ide jön fel a Lanovka 1234-ről 2034-re. És akkor ennyien vannak, hogy ott áll az autósor végig. Ott lent is, tehát a jóval alatta is ott parkolnak, tehát nem lehet már megállni, olyan szinten tele van az egész. És én most azt találtam ki, hogy ide fölgyalulok egy kicsit, hát most én letámasztottam a bringát, mert oda már nem tudom fölvinni. Picit frissítettem. Úgyhogy el kellett. Most egyébként annyira nem viselt meg az Alpin, az sokkal nehezebb szerintem. 2036-on vagyok, 4-10 az idő, a szintidőm, de már 10 percig tologatom a biciklit, szóval 4 óra alatt simán meg volt. Egy ilyen kereszt, és akkor alatta itt a kilátás Erdélyre. Thank you.
Na jövök már, mert bringámat el ne lopják, hogy valamit róla. Nagyon sokan vannak. Nem baj, nem baj. Így is elmondhatom, hogy nem akármilyen látványba volt részem, illetve hát ezáltal nektek is. Itt hagyom ezt a forgatagot, többen vannak, mint a Mihály napi Nagyvásárba. De maga a hegyek azok fantasztikusak, és annyira szerencsém, hogy most kezd felhűsödni, hogy indulok. 2:30 van, és még mindig jönnek, nagyon-nagyon sokan jönnek fölfelé. Akkor egy utolsó pillantás kérve a hegyek közül. Egy vegyes érzületű gurulással majd elmondom, csak nagyon nagy a forgalom. A vízesésig nagyon jó az aszfalt, utána föl a hágóig katasztrofális. Nagyon elzsibbadt a kezem. Annyira kellett fékezni, hogy ilyen 25-30-al tudtam végigereszkedni, vagy majdnem vagy 1000 métert, és nagyon kellett fogni. Forgalmat láttátok, hogy micsoda tömeg van. Az alsó része a vízeséstől lefelé az már baromi jó. És az egész látvány, ez egy gyönyörű. Én azt gondolom, hogy annyira nem olyan nehéz ez, csak hosszú. Most a nehezet értsük a helyén, tehát nekem a tegnap előtti hepehupa az sokkal nehezebb volt, mint ez például, mert ez egy folyamatos emelkedő. Egyébként tehát 7 és 9% között megy folyamatosan. Nincs benne 4-5, abszolút nincs. Tehát aki arra kész, hogy idejön bringával, egyébként kemping van, szállás, itt minden van, amit akarsz. Simán megmászható, én 4 óra alatt kényelmesen megmásztam. Nagyon jó a vonalvezetés, a fent fantasztikus a látvány, kaját se kell vigyél, mert fönt bármit lehet enni. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok ebbe a különlegesen csodálatos látványnyújtó részben. Várlak benneteket 2 hét múlva is. Sziasztok! Mindenkinek minden jót kívánok!
tetszett a műsor, a film alatti szuperköszönet gombon keresztül meghívhatsz egy kávéra vagy egy fagylaltra. Ha pedig a csatorna tagságot választod, hamarabb és reklámmentesen érheted el a tartalmaimat. Most pedig nézzük, mi várható a következő részben. Nem hiszitek el, a város tornya alatt állok itt szembe az ortodox templom, ott a dombok felől jövök, és itt a régi város bejárata. Itt volt egy nagy városfal régen, abból vagy másfél kilométer maradt meg. Itt a kávézót, ahol ültem, láttátok, és én most itt keresztül fogok menni, mert itt a délutáni csúcsfogalomban, ahogy dudálnak egymásra, én megindulok tovább. Nagyon jól esett ez a kávé, meg ez a sör. Kürpödi templomrom, ez is ilyen erőd templom. Nem mindjárt fordulunk úgy, hogy látszani fog. Régi és az új templom. Háborús emlékművel, talán itt szerencsém lesz. Ilyen érdekes homokformák vannak ott a letörésben. Jobb, mint egy liter tej megívása után elindulni, de legalább úgy sík. Mindegy, akartam mutatni, hogy itt Szent Ágotán van biciklete út.